Na, szavaztok gyerekek, én itt Kálosz vagyok, és ma beszeretném nektek mutatni a Save City RPG-t, azaz a CC RPG-t, és itt fogtok kezdeni, ez itt a polgármesteri hivatal, ezt még fejleszteni fogom, hogy ne így nézzen ki, mert így nagyon ronda. Akkor itt találtam a tűzoltóság, ezt át fogom rakni, mivel, vagy ezen még gondolkozok, hogy átrakjam-e. Na de menjünk tovább, itt találtam a posta, a postás motorok, itt találtam a klub, vegyes volt, és egy pizzázó. Aztán menjünk tovább a szerelőtelephez. Itt találtam a szerelőtelep, itt már valaki szerelget, úgy látom. Végén hát a szerelőtelepen mit is kell csinálni, ott van egy kocsi, szerelni, és készítettem a szerelőknek egy ilyen irodát. Ezt meg is mutatom nektek. Igen, itt elég klasszikus, minden. Hát jelenleg a szerveren 14-en vagyunk fenn, átlag player 15 és 20 között van, de már voltunk 30-an is. Na, igen, ott találtam a termékértékesítő, akkor a rohabolt, skineket tudsz cserélgetni, itt találtam a fúrózóvállalat, illetve a villanyszerelő. Menjünk tovább. Igen, itt egy radar úgymondva. Ott találtam lent az autószalon, ott találtam a rádiós, navos. Igen, menjünk át elkova. Itt található közben egy benzinkút, egy ilyen lakópark, és itt található egy parkocska. Igen, itt található egy park. Ez nagyon szép lett. Illetve azt a heli leszállót elfelejtettem kiszedni, de majd kiszedem. Ott található a kikötő, itt található a kukásmunka, ezt keres a legjobban. Igen, és a fizetések be vannak állítva, úgy mint a frakciófizetések, szóval rendesen kapod a fizetést a frakcióba, vagy igen, kapod a fizetést frakcióként, és ha dolgozol, akkor még mellé kapsz egy kis pénzt is. Igen, itt található a jogsis, és az autóiskola, ott tudod lötni egy kocsidat, azt valószínűleg, hogy át fogom tenni, az nem ott lesz, akkor található egy mentéshez, nem tudom, hogy csinálni, szerintem izgul. Ja, itt található egy parkoló, úgy gondolom, hogy ontalt a gyerek. Ott található a mentős. Igen, házak, minden. Itt található egy ilyen kis ebédlőhelység. Itt található vegyesbolt, kéményseprőmeló, bank, és egy semmi. Ja, igen, és a szabóiskola. Ott egy kocsma. Itt találhatok fegyverbolt, itt fegyvert tudsz venni, ott még egy ruhabolt, és ott meg az iskola. Itt van az úttisztító meló, és itt található a rádiós, ami tud betenni akármilyen zenét. Ja, és található egy taxis. Kiszedtem a helit, hát még taxitársaságnak van a helije, hát ez irritált ez a helikopter. Na hát ennyi lenne a szerver, várok mindenkit. Folyamatos fejlesztéseken esik át a szerver, minden nap frissítünk benne valamit, mappolgatunk rá, minden. Ja, itt nem tudom mi az alatt, de köszönöm, hogy végignéztétek a videót, tetszett, dobjatok egy lájkot, és gyertek fel sokan a szerverbe. Sziasztok!